Sziasztok, üdvözlök mindenkit! Ebben a videóban egy ilyen szívet készíthettek el velem, hogyha velem tartotok, de nem két színből fogom készíteni, hanem ahogy látjátok, egy egész színorgia van itt előttem, 4 színből készítem. A sorrend az mindig ugyanaz lesz, ezzel fogom kezdeni, soronként mindig változtatom a színeket, és amikor eljutok idáig, akkor ismét visszaugrok erre a következő sorban. Először ezt a részt, ezt a kör alakú részt fogom elkészíteni, tehát innen indulok a közepétől, és itt pedig már soronként fogok horgolni. Először is készítek egy varázskört, 3 láncszem emelés, ezt egy ráhajtásos pálcának számolom, és mellé készítek még 11-et, tehát összesen 12 lesz a belső körben. Ez tehát a második, harmadik, és így tovább. Elvágom a fonalat, majd ezt ki is húzom. Először itt a középső részt fogom megcsinálni, úgyhogy teljesen összehúzom. Majd a fonalszálat, azt behúzom ide hátra. Ezt nem fogom minden egyesnél megmutatni, csak itt a legelején. Ezt szépen hogyan is tudjuk eltüntetni. Már igazából ugye ez a visszája oldal, úgyhogy ha például táskára varjuk fel a szívet, akkor ezzel nagyon nem is kell foglalkozni, ezzel az eltüntetéssel. Jó, akkor ezt levágom. És most jön a kör összezárása. Ugye 12 darab láncszem van itt felül, és jó lenne, ha 12 is maradna, ami azt jelenti, hogy ha innen számoljuk, akkor 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, ez a 11-es, tehát ebbe kell behúznunk ezt a szálat, ennek a tetejébe, mind a 2 alá, és e fölött fogom elkészíteni most a 12-et. Ez úgy néz ki, hogy összehúzom, és itt, ahol feljöttem, oda le is húzom ezt a szálat. Tehát itt az előző tetején most készítettem egy láncszemet. Ugyanúgy megvan a 12, 2, 4, 6, 8, 10, 12. És most már el tudom itt bújtatni ezt a szálat is. Tehát ugyanúgy elbújtatom itt, és elvágom. Teljesen mindegy, hogy hova öltök, hiszen készre zártam a kört, úgyhogy bárhol kezdhetem a következőt. 2 szál alatt szúrom át, áthúzom a fonalat, 2 láncszem, ráhajtás a tűre, és ugyanoda visszaöltök, ahonnan feljöttem, és elkészítem félig az egy ráhajtásos pálcát, tehát csak az első 2 szálon húzom át a fonalat, majd ezen a 2-n is áthúzom, és be is fejeztem az első, hát hívjuk sziromnak, kezdeményt, és ezt itt megjelölöm. Egy láncszem, megyek a következő tetejére, ahol elkészítem ugyanezt a 2 egy helyről kezdett, egyszerre befejezett pálcát. Ráhajtás a tűre, áthúzom, elkészítem félig az egy ráhajtásos pálcát, ugyanezt megcsinálom még egyszer, 3 szál van a tűn, áthúzom a fonalat, és kész a második is.
egy láncszám. És ezt mindegyik pálca tetején megcsinálom. Tehát összesen 12 lesz. Itt is elbújtatom a fonalat, tehát kihúzom, és nem a jelölő helyére, hanem az azt megelőzőbe fogom beölteni. Természetesen, ha van egy másik módszeretek, akkor készítsétek azt. Ebben a sorban, körben, ugye 24 pálca tetőnk van, illetve láncszemünk itt a tetején. És el is bújtatom. Mindig az azonos színű vonalak között. És akkor ezt már tényleg nem fogom többször mutatni. 2 ilyen minta közé fogom behúzni a fonalamat, tehát ahol az egy láncszem volt. Készítek 3 láncszemet. Ez egy ráhajtásos pálca. Ráhajtás a tűre, visszaöltök ugyanide, és készítek még egy ráhajtásost. Majd emellé még mindig ugyanoda öltve 2. Tehát összesen 4 van egy helyen. Kihúzom a fonalat, beöltök ide az elsőbe, tehát a 3 láncszemes részből a legfelső láncszembe. Ráteszem ide ezt a szálat, és itt összehúzom át, és húzom. Elkészítettem. Készítek egy láncszemet, majd még 2. És megyek a következő részbe, ahol megcsinálom a 4 egyráhajtásos pálcát. Egymás után mindegyiket kézre horgolva. Kicsit kihúzom, és csak azért kell, hogy nehogy visszacsúszson. Megkeresem itt a legelsőnek a tetejét, ez volt. Beöltök, ezt itt behúzom, és itt is elkészítem. Egy láncszem, összehúzva a tetejét, igazából ez azért kell, 2 láncszem, és megyek a következőre. És ezt kell végig ismételni. A végén következik a 2 láncszem, és ott kell lezárnunk a kört. Ugye itt volt a 2 láncszem, és itt előtte, ahol összehúztam a buborék mintát, tehát ebbe kell öltenem. És áthúzom a fonalat, elvágom, és ez akkor is kész van. Jöhet a következő. És már is jön a 4. szín. A láncszem sorba húzom be a fonalat. Készítek 3 láncszemet. És emellé 2 egyráhajtásos pálcát. Tehát összesen 3 egyráhajtásos pálca lesz itt. 2 láncszám, és megyek a következő minta közé. Készítek egy egyráhajtásost, és jön az a bizonyos előről hurkolt domború relief pálca.
2 ráhajtás a tűre, és amit itt találok, a 2-vel ezelőtti sorban beöltök erről az oldalról, áthúzom a fonalat, és 2-esével szépen lehurkolgatom a szálakat. Tehát 2-t, 2-t, és mire ide felérek, akkor ennek olyan magasnak kell lennie, mint ennek az 1 ráhajtásos pálcának. És készítek mellé még egy ráhajtásos pálcát. Tehát így néz ki a relief. 2 láncszem következik, és akkor most megmutatom ezt még egyszer. Megyek a következő közbe, itt 3 darab 1 ráhajtásost készítek. Két láncszám, a következőben pedig elkészítem az 1 darab 1 ráhajtásost, egy 2 ráhajtásos relief pálcát, tehát innen öltök be, áthúzom a fonalat, és 2-esével lehurkolom a szálakat. És emellé még készítek egy 1 ráhajtásos pálcát, és 2 láncszemet. És ezt kell körben folytatni. A 2 láncszemmel fejezem be, és a sor elejé 3 láncszemből a harmadikban kell zárnom. De ha jelölőt használunk, akkor csak annyi, hogy a jelölő helyén elvágom a fonalat, kihúzom, eldolgozom, ahogy már mutattam, és jöhet az 5. kör. És újra kezdem a színeket, visszajutottam ehhez. Mindegyik pálca tetejébe egy-egy ráhajtásos pálcát készítek, a láncszem közbe pedig 2-t. A kör végére 60 1 ráhajtásos pálcámnak kell lennie. Ha jól csinálom, 3 láncszemmel kezdek, tehát mindegyik pálca tetejébe egy-egy, és ide a láncszem közbe pedig 2-t készítek. És ezt folytatom végig. A 2 jelölő között 22 pálca van, ezeken fogok most dolgozni. Készítek először is egy kúszócsomót, nem túl szorosra, és a jelölőt követő első pálcába öltök be. Áthúzom a fonalat, majd mindjárt áthúzom ezen is, tehát készítek ide az elsőbe egy kúszószemet. A másodikba ugyanúgy egy kúszószem jön, ne húzzuk meg túl szorosra, mert akkor a következő sorban nehezebb dolgunk lesz. Ráhajtás a tűre, egy pálca tetőt átugrok, és az azt követőbe elkészítem az 1 ráhajtásos pálcát. Majd ugyanide mellé még 4-et, tehát összesen 5 lesz. Itt most egy kúszószemet fogok készíteni, ezt átugrom, és az azt követőbe öltök le. Ugye, most már ezt ismétlem, jön még egy kúszószem, ráhajtás a tűre, egyet átugrok, és a következőbe jön az 1 ráhajtásos pálca. Majd még mellé 4. Egyet átugrok,
és ide egy kúszószemmel leöltöm az egy ráhajtásos pálcát. És igazából ezt kell ismételnünk egészen addig, amíg el nem érünk az utolsó pálcáig, aminek kúszószemnek kell lennie. Tehát itt 2 kúszószemmel indultam, és 2 kúszószemmel is fejeztem be. Összesen, ha megnézem itt a pálcákat, itt felül, akkor 30-nak kell lenni, természetesen a kúszószemeket is egy-egy pálcának számolom. És akkor itt most elvágom a fonalat, kihúzom, és egyelőre most ezzel nem csinálok semmit, majd a legeslegvégén elfűzöm. A következő kört 1, 2, 3, a 4. pálca tetején kezdem, és ismét egy kúszócsomóval a tűmön indítok, tehát a 4-be öltök be, áthúzom a fonalat, és egy rövid pálcát készítek ide. És szerintem ezt most meg is jelölöm. Megyek tovább. A következő pálca tetejébe egy kúszószemet készítek, és egyébként mindegyik pálca tetejébe fogok ölteni. Ismét egy rövid pálca, egy ráhajtásos félpálca, két ráhajtásos pálca, ez a 2 kúszószemre kerül egyébként, a következő az egy ráhajtásos félpálca, egy rövid pálca, az 5-ből a középső az a kúszószem, mellé a rövid pálca, megyek lefelé, egy ráhajtásos félpálca, a 2 kúszószemre jön a 2 rövid, egy ráhajtásos pálca. Tehát amik az előző sorban alacsony pálcák voltak, arra jön most a legmagasabb pálca. És így a 2 sor az így fedi egymást. A következő egy félpálca, rövid pálca, kúszószem, rövid pálca, félpálca, 2 ráhajtásos, egy félpálca, rövid pálca, kúszószem, rövid pálca, félpálca, és ugye itt 2 szem marad, mindegyikbe egy ráhajtásos pálca kerül. És ugye innen jött föl a fonal, de mondtam, hogy ezt is egynek számoljuk, tehát ide jön a második, és így néz ki ez a sor. 27 a pálcák száma, és innen indulok az elsőtől. Készítek 2 láncszemet. A következőbe elkészítek egy ráhajtásos pálcát félig, és az ezt követőbe úgy szintén egy ráhajtásos. Áthúzom a fonalat, és ezen a 2-n is áthúzom, tehát megvan a 3 fél, majd áthúzom a fonalat az összesen. 3 láncszem. A következő pálcát, azt átugrom, és az azt követőbe elkezdem ismét ezt a 3-at készíteni. Tehát félig az egy ráhajtásos, a következőbe szintén, az azt követőbe
szintén. Hops, ezt itt is. 4 szál van a tűn, és ezt a 4-et egyszerre lehorgolom. És jön a 3 láncszám. Majd itt egyet átugrok, és a következőbe elkezdem ismét ezt a 3 pálcát készíteni, és egészen addig csinálom, amíg a végén 4 pálca tető nem marad. A 3 láncszám után a következőt, azt átugrom, a következő pálcát, az azt követő 2-be egy-egy rövid pálcát készítek, és az utolsóba, ahonnan feljön a fonal, oda pedig 2-t. Tehát beöltök, elkészítem az elsőt, és ugyanoda visszaöltve elkészítem a második rövid pálcát is. A láncszemeket is beleszámítva ebben a sorban 28 pálca van. Ezt a sort kúszószemekkel fogom kezdeni, tehát ismét készítettem egy kúszócsomót, a harmadikba öltök be, ugye ez a teteje ennek az összekapcsolt triónak, áthúzom a fonalat, és mindjárt áthúzom itt is. Emellé még hetet kell készíteni, és természetesen mivel kúszószám, ezért nem tehetjük meg azt, hogy ide aláöltünk, hanem bele kell a láncszembe húzni a szálat, úgyhogy ez egy kicsit nehézkes lesz. Itt, ahol összekötöttem a 3 pálcát, itt természetesen mindkét szál alá beöltök majd. És hát itt is igyekszem mindkét szál alatt, de azért ez egy kicsit nem szeretem ez. 3. És nem is untatlak titeket, tehát az a lényeg, hogy összesen 8-nak kell lennie. Hát nagy nehezen elkészült. A következő az 5 darab rövid pálca lesz, amit itt kezdek ennél az összekötött triónál. Itt már egyszerűbb dolgom van. 1, a láncszem közbe 3, és az 5-et itt az összekapcsolásnál fejezem be. Most 5 darab egyráhajtásos félpálca következik, 3 ide a közbe, 1, 2, 3, a negyedik az az összekötéshez, és aztán még átjövök erre az oldalra, és az 5-kel. 5 darab egyráhajtásos pálca jön, egy, és még egy a közbe, a harmadik az ide a csúcsra, aztán megyek a másik oldalra, itt a negyedik, és kész, az 5. is. Aztán jön 4 darab kétráhajtásos pálca, ugye egy még ide, a 3 láncszemes közbe, aztán itt mindegyik pálca tetejébe egy-egy, kivéve az utolsót, ahova, ugye itt jön fel a vonalszál, ahova 2 fogok készíteni. Vagyis a kétráhajtásos pálcákból összesen 6-nak kell lenni, és most ha megszámoljuk így a pálcák darabszámát, akkor 29-nek kell lennie ebben a sorban. Ismét egy csúszócsomó van a tűmön, beöltök az első pálca alá, 2 szál van a tűmön, megyek a következőre, itt is áthúzom a fonalamat, és ezt a 3 szálat összehorgolom.
Ugye 2 pálcából készítettem egyet, és emellé készítek még 7 darab rövid pálcát. Mindegyiket itt az elején legalábbis a kúszó szemekbe kell ölteni, úgyhogy lehet, hogy egy kicsit nehézkes lesz. 5 darab egyráhajtásos félpálca következik. A következő szemet átugrom, készítek 2 láncszemet, ráhajtás a tűre, és az ezt követőben elkészítek félig egy ráhajtásos pálcát, majd még egyet, és még egyet, tehát összesen 3-at, majd a túllévő 4 szálat összehorgolom. És ezt még megismétlem 3-szor. 2 láncszem, átugrom a következőt, három ráhajtásos félig, majd összehorgolom. 2 láncszem, a következőt átugrom, és itt is elkészítem félig a pálcákat. És összehorgolom. És itt már 3 láncszemet készítek, jönnek a 2 ráhajtásos pálcák. 2 pálcát ugrok át itt alul, 2 ráhajtás a tűre, és ugyanígy elkészítem a 2 ráhajtásost is félig, majd mellé még egyet, a harmadikat is, és aztán a 4 szálat összehorgolom. 3 láncszem, 2-t átugrok itt alul pálcát, és elkészítem itt is félig a 2 ráhajtásosokat, három láncszám, és ugyanezt elkészítem az utolsó pálcába is. És a láncszemeket is beleszámítva összesen 34 pálcám van. Ismét egy kúszócsomó a tűmön, beöltök az elsőbe, és elkészítek egy kúszószemet. És emellé még 4-et. Ezt követi 5 darab rövid pálca, majd 9 darab egyráhajtásos félpálca jön, ahol 2 láncszem van, ott 2 pálcát fogok készíteni, ahol pedig 3-at csináltam az előző sorban, ott 3 pálca következik. Tehát most 9 egyráhajtásos fél.
És most pedig 15 darab egyráhajtásos pálca jön. Ugye ez még itt 2 láncszem volt, tehát ide csak 2-t készítek. De itt a következőtől már 3-at. Összesen 34 pálcának kell lenni a sor végén, tehát ugyanannyi, mint az előzőben. Ismét egy kúszócsomóval a tűmön indulok, áthúzom a fonalat, kúszószám, úgyhogy ez megint ilyen nehézkes lesz, majd beöltök a következőbe, ahogy sikerül, és itt is áthúzom a fonalat, hajlamos vagyok meghúzni a kúszószemeket, aztán ezt a 3 szálat összehorgolom. Tehát 2 pálcát kötöttem össze. És most 12 darab rövid pálca következik. Ez volt az első, és szerintem nem mutatom, hogy szenvedek vele. És jöhetnek a keresztezett szemek. Készítek egy láncszemet, és innen számolva a harmadikba készítek egy egyráhajtásos pálcát. Tehát 2-t átugrok. Egy láncszem, ráhajtás a tűre, és az első kihagyott közbe fogom ölteni az egyráhajtásos pálcát. Tehát így néz ki a keresztezett szám. És ezt kell még 5-ször elkészíteni, tehát összesen 6 lesz. Mutatom most újból. Készítek egy láncszemet. A harmadikba egy egyráhajtásos, egy láncszem, majd egy egyráhajtásos pálca az első kihagyott közbe pálcába. Ismételjük, és a sor végén 2 pálcatetőnek kell maradnia. És ide egyráhajtásos pálcákat fogok horgolni, de összekötve. Tehát elkészítem az első pálca tetejébe az egyráhajtásost félig, majd az utolsóba is félig, és aztán ezt a 3 szálat összekötöm. A láncszemeket is beleszámolva 38 pálcánk van. 12 rövid pálcával kezdek, ugyanúgy kúszócsomó, ahogy korábban már megszokhattátok. Áthúzom a fonalat, majd áthúzom itt is, és elkészítem az első rövid pálcát, és emellé még készítek 11-et. Most 3 darab egyráhajtásos félpálcát fogok készíteni, de előtte elmondom, hogy ahol láncszemeket készítettem, tehát itt a 2 keresztezett pálca között, és itt végig mindenhol, oda is fogok pálcát készíteni. Tehát jöjjön az első, a második az itt a pálca közbe készül, és a harmadik pedig ennek a pálcának a tetejébe. És innen 17 darab egyráhajtásos pálcát készítek, a végén 6 darabnak kell üresen maradni, tehát 6 pálcatetőnek. Ugye az elsőt azt ide, ahol a láncszem van, a következő a pálca tetejére, és így tovább, összesen 17. Ebből a 6 pálcából 3-at fogok készíteni, tehát fogyasztok. Először 2 egyráhajtásos pálcát fogok összekötni, elkészítem félig az egyráhajtásost, a következő helyen félig a másodikat,
majd ezt a 3-at összehorgolom. Megyek a következőre, 2 egyráhajtásos félpálcát kötök össze. Elkészítem félig az egyiket, majd félig a másikat, és ezt az 5 szálat horgolom össze. Nem olyan egyszerű ezek szerint. 2 maradt, 2 rövid pálcát horgolok, félig az egyiket, félig a másikat, majd ezt a 3 szálat összekötöm. Az utolsó sor jön, illetve pontosabban ez már egy kör lesz. Ismét kúszócsomó, beöltök ide, készítek egy rövid pálcát, és mellé még 14-et. Három darab egyráhajtásos félpálca következik. Majd ezt követi 11 darab egyráhajtásos pálca. A végén 6 pálcának kell maradnia. És itt ugyanazt fogom készíteni, mint az előző sorban. Tehát először is összekötök 2 darab egyráhajtásos pálcát, félig elkészítem mindegyiket, majd a 3 szálat összeöltöm. Jön egyráhajtásos félpálca, félig, félig a másik is, és az 5 szálat öltöm össze. És a végére 2 rövid pálca, félig az egyik, félig a másik, és összekötöm. És ezzel el is készült a szív, viszont most ugyanezzel a fonallal, tehát nem vágom el, körbe is fogom horgolni. Rövid pálcákkal fogom körbe horgolni, ugye itt nagyon könnyű dolgom lesz, hiszen mindegyik pálca tetejébe egy rövid pálca kerül. Itt pedig arra kell figyelni, hogy az ívet alakítsuk ki minél szebbre, inkább több rövid pálcát készítsünk, mint kevesebbet, ne húzzuk össze a széleket, ez a lényeg. Úgyhogy itt most elkezdem. De biztos, hogy készítek egyet. Megyek tovább. Hát ide valahova ide kéne. Úgyhogy itt inkább azt fogom tenni, hogy ide biztos, hogy 2-t készítek. És akkor mindjárt más lesz a forma. Készítsük lassan, és néha nézzük meg, hogy ha mondjuk letesszük az asztalra, akkor az hogy néz ki. Ez például itt nagyon szép. Úgyhogy így fogok tovább haladni, egészen idáig. És szerintem itt azt fogom tenni, hogy készítek ide még egy láncszemet, és most vágom el a fonalat, kicsit hosszabbat hagyok, ezt kihúzom, és be fogom ide egy láncszemmel fordítani, mégpedig szerintem ebbe a szembe. Tehát ugyanúgy fűztem össze, mint ahogy itt, amikor készre készítettem a kört, még itt az elején. Úgyhogy nagyon szép lett a vége. És akkor most jöhet az a bizonyos cikcakkos minta. Az utolsó kör jön, itt fogom kezdeni középen, és a szegély elkészítéséhez egy fél számmal nagyobb horkolótűt választottam, ez 3,5-ös. Beöltök ide, áthúzom a fonalat,
És készítek egy kúszószemet, tehát mindjárt ezen is tovább húzom. Majd egy láncszem következik. Megyek a következő pálcára, kúszószem, láncszem, kúszószem, láncszem. És ha ezt folytatjuk, akkor ilyen nagyon szép cikcakos mintát kapunk. De persze akár ráköltéssel is körbehorgolhatjuk. Ahhoz, hogy itt megmaradjon ez a szép csúcs, a középsőbe készítsük el kétszer a kúszószem, láncszem kombót. És itt már a végeredmény látható, hát tényleg elég tavaszi lett, úgy gondolom. Ez is nagyon szép, de ez a kétszínű verzió sem rossz. Próbáljátok ki, akár így, akár úgy, variáljátok a színeket, ahogy kedvetek tartja. Köszönöm szépen, hogy velem tartottatok. Hogyha kérdésetek van, akkor nyugodtan tegyétek fel a videó alatt, és igyekszem majd válaszolni. És nagyon szépen köszönöm, hogyha megosztjátok a videóimat, nem csak ezt, hanem akár a többit is, hogyha lehetőségetek van rá blogon, Facebookon, vagy ahol meg tudjátok tenni, hogy legyünk egyre többen. Köszönöm.